elhiszem. Ez kellett, ez hiányzott még neked. Ez nekem egy általán nem hiányzik. Ez egyenlőbb volt a bolca. De megmondtam ennek a hogy te normális vagy, ide jössz betegen aláigatni a papit. Hát hát az a helyzet, hogy bent bevitte a papír, igen. És hát mindenki összefogtosta ugye ő ezt a papírt, ott is még írt, és hát rájöttek, hogy amikor hogy a tesztje pozitív, úgyhogy megvolt a szisztémom. Ilyen felelőtlenséget nem lehet csinálni. Te ezt rögtön mondtad, amikor itt volt. Lányom. Igen. Azt tudni, hogy a gyerekei is elkapták, vagy a gyerekeitől kapta elő. Tudod? Igen, igen. De egy fiatalon át tud úgy menni, hogy észre se veszi. Tünetmentes. De nem tünetmentes volt. Értem, de egy fiatal tud tünetmentes lenni. De hát... Hát Lucy, elhiszem, hogy mekkora izgalom volt ez. Hát ez zörnyű. Hát ebből nem kéne. Elhiszem. Erre nincs szükségem. Úgy sajnált ez az orvos. Hát látta, hogy egy rendes kis ember. Lehet, hogy én sem tudom használni, csak de reménykedem benne. Próbáld ki. És elviszek hozzá egy kazettádat. Jó. Avval próbálom ki. Jó. És akkor kb. 2 hét múlva hozom vissza. Találtál kazettát? Ott van egy csomó mellette. Jó, de nézd meg, mi van rá írva. Persze. Figyelj, meg is néztem, ezt azért hoztam el most. Mert ezeket át lehetne játszani a modernre, nem? Én azt gondolom, hogy igen. Mert a Tibornak, nekünk egy csomó szülinap van benne, meg egy... Na erre az van ráírva, hogy Lucy 61 éves. Hát az is gyönyörű. Mikor láttad ezt legutoljára? Hát akkor. Majdnem 30 éve? Igen. Akkor ezt megcsinálom neked, hogy meg tud nézni jó. A DVD-n. Jó. Jó? Jó. Nagyon megköszönöm. Hát nem viccelj, ezt előbb szólsz, hogy neked hát van ilyened. Rengeteg van. Mert mi mindent fölvettünk. Uh-huh. Na figyelj, akkor ezt ha ez ha jó, ha nem jó, ezt meg tudom csinálni. Nézd meg majd, ha megkávézd rá, ott vannak a madárkáim külön. Azt feltétlenül. Hoztam is a kamerát, hogy fölveszem. Nem is vagyok. Nincs is normális eszemben. Miért? Hát az éjszaka minden átvonult előttem, hogy 90 éves vagyok, és ezek mind meghalnak az idősek ebbe a koronavírusba. Én mondtam ennek a dokinak, ez egy fiatal ember volt. Azt mondta, hogy ő megért engem 100%-ig. Igen. Hát a madárra nagyon kíváncsi vagyok. Mit tudtál alkotni? Kétféle madár van. Az egyik széken a négy hófehér, annak úgy kell maradni, és ezen a másik széken van két színes és két fehér. Ennek külön kell maradni. Jó, de most várjál, majd mindjárt megnézem a madarat. Csak kávézzel meg rá. De közel, Lucy, mondd el nekem, bekapcsoltam a kamerát. Nem tudok én más semmit. De figyelj, hogy
ennek a madárnak a történetét, hogy, hogy téged még mindig 90 évesen is ez foglalkoztatott. Hogy volt ez? Ez nagyon érdekes dolog, ez a madár, mert a könyvemben is benne van, hogy már 2 éve dolgoztam ezen a madagat, és megcsináltuk, de valami nem jó volt. És most, mikor elkészült a könyv, meg a film, egyre többet gondoltam a madárra, és képzeletembe azóta mindig velem van a madár. Ez nagyon érdekes. Egész nap megjelent mellettem a madár. Egész addig még nem alkottam meg. És most, hogy kész a madár, most már nem jelentkezik az én madagam. Pedig gyönyörű a madár, de nem jön. Ez az én telefonod. Hozzám? Igen, otthon a hálóba. Nyomd le. Megyek a hangjuk. Nyomjam le? Igen. Kérdezz meg, ki jó. Az. Halló, tessék, ki az? Üzdöm, Lüszi telefonja, adom a Lüszit. Münklerné vagy. Halló? Igen, Évikém, ne haragudj, de vannak nálam. Csókollak, szeretettel, minden rendben van. Köszönöm szépen. Na és az én kis madárkám. Most megint nem jön mellettem, mint eddig jött. Elkészült és nem jelentkezik. Milyen érdekes. Az este is vágtam a madarat. Hát lehet, hogy azért, Lüszi, mert most már veled van, megcsináltad, veled van. Lehet. Már megmutatta magát, hogy milyen. Nagyon féltem ettől a tesztől, mert ha kiteszik a piros cédulát, jönnek a katonák puskával a hátukon, és ellenőrizni. Hát, ha ide betette volna egy a lábát, akkor biztos meghaltam volna. Túl vagy rajta, Lüszi. Nincs baj. Nincs baj. Nem, most már mondhatok is, hogy nagyon sajnálja, megért engem. De most már nyugodjak meg, mert negatív. Hát figyelj, nem csoda, hogy a madár nem jött elő ilyen izgalmas időkben, amikor... Hát ilyenkor kellene neki mellettem sétálni. Vagy most fog sétálni. Igen, mert mutatta magát minden helyzetben. Nem, egész nap mellettem volt. Tehát nem csak álmodban érezted, hanem napközben is érezted? Igen, képzeletemben egész nap, a nap 24 órájában mellettem volt. Éjjel-nappal, különböző formátumban, és úgy is lett megvalósítva. És most eltűnt már. Olyan érdekes dolgok ezek, nem? Nagyon. Hogy létezik ez? De figyelj, hát így is egy adomány, hogy veled volt a madár sokáig. Hát nem vagy te terhetetlen? Nem hiszem. És mindig hófehéren, a hófehéren jelent meg. Volt, hogy színesen is megjelent, de 90%-ban mindig hófehér volt.
És akkor fölhívtam a Tomit, a hímzőt, hogy létezik-e, a feleségétől kérdeztem, hogy létezik-e hófehér kakas. Azt mondja, persze, hogy van. Van, van, én tudom. Van. Én láttam is. Majd ma megnél látod az enyémet is. Jó, csak most... Ez is hófehér. Csak most, amit mondasz, az nagyon érdekes. Aztán megnézzük, hogy... És hogy sikerült, mit érzel, hogy sikerült átültetned hímzésbe, vagy anyagba? Én még a kerámiát nem tudom kipróbálni, mert a... nem dolgozik a keramikus, visszaadta az iparját, bezárta az üpesti, minden üzletét bezárt, minden égetőkemencét bezárt, csak a lakásán van neki. Hát azért nem akartam őt zavarni most, hogy fessen nekem egy-két madarat ebből. Meghímeztettem, és úgy akartam, hogy az életfája is benne legyen, és az életfán ülnek a kis madárkák, és a kakas az elsőbe a fatörzsénél áll a kakas, de most a kakast arrébb raktam, mert ez egy nagy terik, nagy futó, és akkor a kakas fölnéz nézi a fát, meg a madárkákat. Azt hiszem, ez a valódi számomra, úgy érzem, hogy ez perfektül sikerült. És akkor az egyik felén van a magyar szöveg, hogy szól a kakas már, a másik felén van a héber szöveg, majd ha Cion újra ébred, akkor lesz az már. És az héberül van, és mind a magyar szöveg alatt egy Dávid csík. De összerakom. Jó. A cukkerral kéne befejezni. Hát, nem? Lüszi, még nem tudom, mivel fejezem be. Még az egész filmet át kell, hogy lássam, megvágni, összerakni, végig gondolni. És előtte nem találtad meg a Demszkit? De, megtaláltam. Megvan. Megvan. Ott a vallásosokkal. A haszidok. Igen. Megvan. Igen. Megtaláltam. Akkor is, mikor mentünk egész csoport és a Égiposta utcába, 50-en, 60-an jöttek, mindenki csatlakozott oda délután. Azért ott rengeteg élményben volt részem. Mi volt az a ünnepély, amire összegyűltetek? Mikor? Hát a régi Posta utcában ilyen sokan. Ez a nagykálói rabinak a jártzejtje. Az mit jelent? A halálozási évfordulója. Az mai, az utókor ugyanúgy számon tartja, mint a akik még élnek, és ismerték,
az unokáját, meg a családját. Mind nézték, ahogy jöttek az összes üzletes, megy Lucikához a csapat. Azt hitték, hogy ezek vevők. Zártuk az ajtót a Steffibe. És hogy zajlik egy ilyen megemlékezés? Tessék? Hogy zajlik egy megemlékezés? Mi történik? Énekelnek? Vagy igen. Mécses gyújtanak, imádkoznak, énekelnek. És akkor énekelik el ezt a szólakakasmát, ezt ott Nagykálón is éneklik, és látod, a hátszidok akkor jöttek meg Nagykálóról, és mentek a Demszkihez. Úgy jöttek én hozzám is. Rengeteg mindenben volt ott részem. És sajnálom, hogy mikor ide kerültem, ez a kapcsolat megszűnt. Nem tudom, lehet, hogy ugye aki hozza a csoportot, ezeket a hasszidokat, ezek lehet, hogy ez a neológiát nem veszi semmibe, és azért nem hozta. Ki tudja. Ezt már nem tudom. Ez már fantázia csak. Jó, és Lucy, most azt mondd el, még itt megy a kamera, hogy képzeled ezt a filmet, hogy épüljön föl? Hát úgy épüljön föl, hogy a kórussal kellene kezdeni, a cukival kéne befejezni. Jó, most ezt nem tudok mit mondani. Ha így jön ki jól, akkor így lesz. Ahogy jól jön ki. És nem tudom, milyen zenét vagy mit teszel bele. Még én sem tudom. De a temetőt, ha fölvennéd. Amikor mész majd ki a kakassal azt? Igen. Jó, figyelj, az a Tibor viszki? A Tiborra szokták ki menni, ugye? Nem Tibor, Robi. Ja, Robi. Figyelj, ha... Ki jössz velük? Ha szólsz, akkor kimegyek, igen. Jó. Akkor kimegyek. Kimegyek, és akkor szépen igen. A háttérben ott maradok, és fölveszem, ahogy... meglátogatod a családodat, és bemutatod a munkádat. Igen, megköszönöm neki. És kimegyek, Lucy, mikor a tervezed? Hát, ha tudnék menni, már szaladnék. Holnap a temetőbe már mentem volna, de amikor a lábam olyan lett, hogy tudok rálépni. És akkor ide jön a Robi, érted? Ide. Akkor én is ide jövök, és innét indulunk akkor. Igen. Jó. Nem leteszed itt a kocsit, vagy nem is jössz kocsival, és hazaviszünk. Sokkal egyszerűbb, igen, hogyha ide jövök, és majd hazafele meg kiszállok ott, ahol közel. Vagy fölvesz a gombigekkel. Nem akarom, hogy
keveregjen a városba. Jó. Ő hol lakik? Honnét indul? Ő itt lakik, nem messze tőlem, 3-5 percre. Hát akkor ide jövök össze. De megbeszélem a Robival. Jó, jó. Ide jövök, együtt lemegyünk a kocsihoz, és akkor, amikor végeztük, akkor valahol kiszállok. Jó van. Jó, az... Csak a lábam jobban lenne, hogy tudjak cipőt húzni és menni. Igen. De most egyhez nem megy. Jó, Lucy, összepakolok. Ja, még majd megnézzük a DVD-t, hogy hogy tudod lejátszani. Igen, nehogy ne tudjuk visszatenni azt a lemezt, ami benne van. Ne, vissza tudjuk tenni, ja. Vissza tudjuk. Vissza? Vissza, biztos, hogy vissza. Jó, ha megteszed, akkor én délután azt megnézném. Jó. Maradj még, összepakolok. Ó, megint a fejed. Figyelj, ezt nem tudom. Ja, Isten. Gyönyörű ez a csillár. De a fejed. Hát az nyomd kemény. Le egy kanállal. Nem kell, köszönöm. Az kemény a fejed. Tényleg kemény.